Kivittem már elég sok pályát, előzőleg egy tesztet nyomtam, amiben azt próbáltam ki, hogy milyen a felvevő programnak az egész felbontása, mindene pacekul működik-e. Nem volt a legjobb, de nem volt olyan tragikus se. Most próbáltam rajta javítani egy kicsit, kíváncsi leszek, hogyha visszanézem, akkor milyen lesz, de most egyelőre nagyon jól néz ki, legalábbis amit én látok. Mert előzőleg, amit én láttam, az is nagyon kétes volt, az is furán nézett ki, de most nagyon jól néz ki. Szóval, ugye ezt kivittem a Toy Factory-nél a legnagyobb pályát. Itt van ez, meg ez, de még nagyon soknál vannak ilyen kicsi pályák. Úgy vagyok vele, hogy kiviszem a Docksnál is a hosszú pályát, és akkor végigcsinálom így a hosszú pályákat, aztán kezdem a kicsiket. Szerintem ez így jól be van rendszerezve. Szóval az első felvétel óta történtek olyan dolgok, hogy felvettem a Resolution-t, kicsit több lett az FPS. Nem tudom, mennyi fog ebből látszódni, remélem, hogy több. Meg még ami fontos, ami történt, az, hogy most sokat fejlődtem a játékba, nagyon, mármint, hogy nem skill ügyileg, hanem level ügyileg. Legalábbis elköltöttem ezeket a zöld coinokat, és most megvan az összes ilyen. Vettem egy ilyet, meg ez is már maxos, szóval nagyon örülök neki, mert így sokkal egyszerűbb lesz a játék. Ezt a pályát egyébként egyszer vagy párszor vittük ki, de szerettem egyébként, szóval ezzel nincsen baj ezzel a pályával. Kíváncsi leszek, hogy most hogyan fog menni, tehát hogy botrány szarul, de ez van, max kivágom faszba az egészet. Na, nézzük. Micsoda. Mekkora buziság. Igen, itt van Jani. Vannak itt fura arcok. Meg is hallott. Igen, ez a piros kijelző, az azt mutatja, hogy meghallott. Ezért jó tudni, hogyha valaki nem ismeri a játékot. Akkor kicsit vakon van. Vannak ilyen láthatatlan treppek, amikre szintúgy figyelni kell. Ott lógnak a Janiék. Hello? Szia, ne haragudj! Kérhetek egy profilkép? Szóval beszoptam. Nyomjuk. Itt van a megagy. Az a izé. Talpnyiláb. Hogy hívták az arcot. Ezt a halat. De jó, de nézd meg milyen jó fej, mert itt így kimegy. Ezért megmutatja, hogy mizu van. Szerintem én egyébként nagyon bírom. Tehát, hogy így szerintem lehet tanulni tőle egyébként. És akkor ki lehet venni, elment sírni. Vagy a teljes pöcsön. Aha. Na. Eddig nagyon passzakul működik minden. Meghúzzuk, aztán hátra kell menni kicsit Pablo Escobarozni. A plusz lesz elsőnek. Akkor beszarok. Lehúzom a gatyámat, azt beleüvöltök. Ne. Ja, semmi baj. Na, most az történt egyébként, hogy ott betettük ott a kokókat abba a gyűjtőhelyre. Most rá kell menni ezzel a kis furgonkával, kell menni, és hozni kell még, mert nem elég. Na, megjöttünk a cuccal, és most kapunk egy ilyen clue-t arról, hogy mi lehet szem. Aha, szem? Talán ez nem biztos. Azt a... Hogy megtaláltam, gecó. Akkor ide be kell írni. 2, 6, 3. Kapunk még több kokanyt. És akkor ez még 2-vel meg kell csinálni. A koponya. Ja, bocs, gecó. Bocs, tetja. Nem áll, ne bánts már, geci.
Az erőszak nem megoldás, faszi. Frisbee hajdú Péterrel, nyugi. Most este van. És lehet, hogy halkabban beszélek, mint ahogy szoktam. Emiatt halkabb lehet a hangom. Wow! Kezdve mekkora nyomozó vagyok, hallod? Kalombó elbújhat. Culumbó. Cilinder elbújhat. Hol vagy? Király. 405. A 405. Meg 192. Jó, jó, jó. Ez a 405. Nagyon pocek. Mi? Jó beszálltál, öregem? Ez hol mászkál, bazd meg? Na most ezt vissza kell tolni, de úgy, hogy közben az egyik arc ott van, és itt innen meg majd jön egy giant. Szóval vannak problémák. Tehát ott van egy Jani. Tehát hogy ő János úr. Menj már bele. Gaming. Na. Ó, bazd meg. Hát ez nagyon kellemetlen. Van egy olyan EMP, hát egy olyan skill, vagy hogy mondják, ami azt csinálja, hogy halkabban tudsz futni. Na az. Hú, az, ha meg lesz. Onnan nincs megállás se. Brüsszel meg minden. Na most innen nagyon magabiztos vagyok, mert bele fog szaladni a mindba. Hogyha utána jön. Bomba. Ne. Ja. De béna luft. Geci luftot ütött a pali. Fú, de nagy mákom van, baszki. Gyorsan betoljom. Ja. Ebből mind a hármat ki kell pakolni. Ej, vedd meg. Azt a kur... De mit csinál? Gyere már, bazd meg. Na, haló. Nagy. Még ki hal? Ki a faszom hal? Hülye kocsok. Menjél innen. Jön csak kokain. De ez meg bazzák fogyatékos. Olyan, mint egy skizofrén NPC ellen játszanék. Ez magára a legveszélyesebb, bazd meg. Hát... Csá! Gyere már ide. Ez is megvan. Most megint beleraktunk 3 ilyet. Most a 6 ilyen pak belement abba. Meg kell szerezni a poison, de bazd meg, beszarok amúgy, lett a pali. Végig követ az arc, vágod? De ne szopass már. De amúgy bazd meg, ha ez nem lenne, ezt kéne találni. Tehát hogy ez bazd meg, hát mi ez itt körözik? Ez ide van ki jelölve? Járőr? Mi a faszom? Olyan jó ez. Belejtjük abba. Hoppa le. Ságeci. Vicceltem? De balfasz. De mi a fasz? Ki jön még? Kurva jó az óra bér erre felé, vagy mi van? Ja. De... Keci, ez kajak skizofrén. Mondjuk, hogy ilyen sötétben lennék. Jaj, mi a fasz, te meg ilyen. De mi ez? Donát meg kacsa, meg innen. Vagy jó, hát.
látszik, az ajtókinyitás az annyi izé. Olyan, mintha... Nem tudom, hogy ki ez, a Kati Béla kitépi az ajtót, vagy fogalmam sincs, de olyan erővel nyitja ki, beszarsz. Betolunk itt mindent. Meg van készítve a cucc. Le kell tenni, mert így beállunk. Na, kijön, haló. Gyere, bazd meg. Jó. Nem, bazd meg, hát... Jó, oké. Ez ütés miatt nem lesz meg, bazd meg az A+. Csávot, ezt felgyújtom holnapra. De itt van a kokain. Vagy mi? Hát hogyan jutok be oda? Ja. Oké. Ez erre jön, megölöm. És erre jön, bazd meg. De... Tudnál még jobban engem követni, hogy basszam meg a jádat? Nem, úgy. Szippan csak föl, ezt ülje. Hát nem, ha utána jön, akkor megőrülök, bazd meg. Lelövöm, előveszek egy USP-t. Csak be kell önteni. Back. Itt. Innen fel kell futni a hajóra vissza, hozzá a büdös tojáshoz. Hogy basszam meg. És fel kell venni, bazd meg, azt elfelejtettem. Geci. De hülye. Húzzá innen, bazd meg. Jó. A fiat olyan, olyan útvesztőt csinálok neki. Eredet megirítli, bazd. Na, a faszomat. Mi van veled útvesztő? Ja, elmenj nyaralni, jó? Nem. Oh. Na. Most akkor, hogy összefoglalva mi történt. Csináltunk drogot. A drogot átalakítottuk ilyen kis pakettekké. Paketokat most fogjuk, de 6-ot kell, szóval... És 4-től kell megfogni egyszerre. Meg éppen átlövi az üveget. Meg paraszt geci. De igen, köszi, hát a faszom ezekkel a lövöldözős buzik. Oh! Itt meg, Dilo. Szedd alá. Teszek egy ilyet, hogy esetleg elkezdene arcozni. De jó játék. Hát amikor elsőnek láttuk. Hallod? Egész nap ezt csináltam. Csak a pösnézésért. Nem igaz. Azt vissza kell venni még 3 ér. Jó? Miért a föld? Tisztelem nagyon a földet amúgy, emiatt. Ne! Bag. Hogy fogom lehet így átbenézni. Nem akarom próbálni. Ja? Most simán meg lehet csinálni. Faszom. Több miért? Itt a libát, bazd meg. Na ennyi volt a triál. De itt ki jön? Ki ez a Jani? Ez sok enemi, basszom. Ó, de jó, hogy az még jön. Ez is kellett ide, hogy ez így tafkoljon, mert ennél olyan unalmas lett volna a map. Chill map! Valaki biztos írt az izé outcastosoknak. Egy szar a map, tudjátok be még 100 enemit, bazd meg. Úgyhogy fog meg a söröm. Haha. Jó, átbasztalak. Na, ha meglősz, megbaszom a ját. Na, A+. 30 perc. Úgy van egyébként, hogy van a rig. Ez egy megkönnyíti így az egész trial-t, az egész játékot megkönnyíti, de viszont a játék adja, szóval így nem csalás. Van 6 féle rig, van a stun, van a blind, van a heal, van az x-ray, van a barricade, meg van a jag. Vannak az EMP-k, ezekben nem nagyon megyek bele,
van 3 fajta, mindegyik más tud, egyet tudsz beállítani mind a 3 kategóriából, és igazából ennyi. Ezek. Na és akkor igazából ennyi, hogyha ez a kis gyors talpaló a játék mechanikáiról, például az EMP-k meg a rigek tetszettek, akkor igazából ilyet tudok még szívesen egyébként csinálni, vagy magamnak csinálok, nem tudom, de viszont nagyon fán ilyen videókat csinálni, szóval valószínűleg még fogom lökni, aztán addig, amíg nem lesz fán. Meg igazából ennyi. Csák, smár, puszi.